Neked lehet hallani? Ha? And, de nemzetközileg úgy megy mindenhol, ahol tudom. Legalább nekünk nem lehet. Lehet, de nagyon nehéz. És nekünk a könnyű dolgok is nehezek. Kriti asmin sukkaram dukkaram bhavet vismita viparatatyát Sri Caitanya-caritāmṛtam. De Kaviraj Goswami mondja, hogy a legnehezebb dolgok könnyű tudnak lenni, hogyha valaki emlékezik Caitanya Mahaprabhura. Kaviraj Goswami says that the most difficult things can become easy if someone remembers Sri Caitanya Mahaprabhu. Szóval ez a jelentősége Yuga Avatarnak, hogy amikor megnyilvánul Yuga Avatar, akkor rajta át kell közelíteni az abszolút igazságot. Ez a folyamat, hogy átmenni, ez egy nagyon ilyen standard és elvárt dolog. So this process of going through someone is a very standard and expected. Nem lehet átugorni. You cannot jump over. Mint van ez ugye, spekuláció, ez a ritvik spekuláció, hogy mindenki átugorhat Prabhupádhoz. Just like there is this ritvik speculation that everyone can jump over to Prabhupada. És avatást kapni tőle. And they can get initiated by him. De akkor ezt már miért nem Rupa Goswamitól, miért nem Úr Chaitanyától, miért nem akitől kitalálom, akkor attól fogok. So why not from Rupa Goswami or Lord Chaitanya or whoever comes to my mind I get initiation from? Szóval megy. Hare Krishna everybody, we're just waiting for you. Hare Krishna mindenkinek, rátok várunk. Sorry, it was a little unusual technical hiccup. Unusual technical hiccup. Egy ilyen szokatlan technikai probléma volt. So, well, we'll just sing Nam Sankirtan again once more. Még egyszer elénekeljük a Náma Sankirtant. Because we were warming up before, but now you're all here, so you can join us. Már bemelegítettünk, de most mindannyian itt vagytok, úgyhogy csatlakozhatok hozzánk. And Hare Hare Namaha. Hare Hare
Namaha. Hare Hare Namaha. Hare Hare Namaha. Hare Krishna. A little short. Kicsit rövid. And my mind's been busy last few days. Elfoglalt voltam az elmúlt pár napban, sokat gondolkoztam. So even up until last night, I couldn't decide what to speak on. Ugye, tegnap estig nem tudtam eldönteni, hogy miről beszéljek. But I was reading here in Caitanya-caritāmṛta, so I decided to read from the second chapter of the Madhya-līlā. De itt ezt a részt olvastam a Caitanya-caritāmṛtából, és akkor úgy döntöttem, hogy ebből fogok olvasni, a Madhya-līlā második fejezetéből. So, if you have a Caitanya-caritāmṛta, I hope you do, then you can open up to chapter 2, text 81. Hogyha van nálatok Caitanya-caritāmṛta, remélem, hogy van nálatok, akkor a Madhya-līlā második fejezet 81. versénél nyissátok ki. That's what we have on the board here. The ecstatic manifestations of Lord Chaitanya. Ez az Úr Chaitanya Mahaprabhu extatikus megnyilvánulásai. But before I start, De mielőtt elkezdem, today is, we have all kinds of, today is, what was that? Calendar. Jyeshta. This is the beginning of Trivikram month. ez a Trivikram hónap kezdete. Is that what it says? Anyhow, it's also Jagannath Snana Yatra in Puri. És ma van Jagannath Snana Yatra Puriban. So, although it's not performed outside, Nem kint mutatják be, but it's outside of the temple in the courtyard, hanem a templom udvarán. and if you're on top of some high buildings, you can catch a look. És hogyha valami magas épületre fölmész kint, akkor be lehet kukucskálni. It is also Mukunda Datta's disappearance day, Ez Mukunda Datta eltávozási napja is, as well as Sridhar Pandit. és Sridhar Pandité. Sridhar Pandit, I don't remember, Sridhar Pandit nem emlékszem, but Mukunda Datta, he is one of the Mayapur associates of Mahaprabhu, de Mukunda Datta ő Mahaprabhunak a Mayapuri társa volt, and he was the person who Lord Chaitanya really banned from his company. és ő volt az a személy, akit az Úr Chaitanya eltiltotta a társaságától, For associating with Mayavadis, mert majavádikkal társult, yogis. jogikkal. Yeah. And now, the other thing is that usually I mention about Nitya Sevas. És a másik dolog, amit általában említek, azok a nitya szévák. Nitya Seva is, I'm just looking at next Sunday in the 11th, so that'll be 2 classes I shall definitely give in New Vraja-dhāma this year. Következő vasárnap van 11-e, és 2 lecke lesz, amit biztos, hogy megtartok idén új Vraja-dhāmában. No doubt we'll give classes after, but I haven't the faintest idea when I will come back from Budapest.
Biztos lesz utána is lecke, de fogalmam sincs, mikor jövök vissza Budapestről. Because I'll leave on the 15th. Mert 15-én elmegyek. Budapest. And so beginning of classes, I usually mention about Nitya Sevas. Leckék elején általában említem a nitya szévákat. They've sort of slowed down over the last 6 months or so. Az elmúlt fél évben kicsit lelassultak. Although we've almost approached our original target. Bár majdnem elértük az eredeti célunkat. The only problem is that the interest and the rental payments that people pay have gone drastically down. Az egyetlen probléma, hogy a kamatok és a bérleti díj, amit az emberek fizetnek, azok drasztikusan lecsökkentek. So yes, we're still we have about half full. Úgy félig vagyunk tele. Half fully paid up and some being partially. Szóval a fele teljesen be van fizetve, és aztán vannak, amik részlegesen. So real thanks to those devotees who haven't as yet. Úgyhogy azok, akik még nem. Who haven't as yet. Köszönjük. Yeah, we're thanking those who haven't as yet, but will. Okay. Szóval azoknak köszönjük, akik még nem fizettek be, de majd fognak. And of course, a great thanks to those who already have. És persze nagy köszönet azoknak, akik már részt vettek. It gives real sense of security for deities. Az igazi biztonságérzetet ad a murtiknak. So just keep on. Csak folytassátok. With that service, and no doubt devotees, whoever they are, get Radhe Shyam's Gaurnitais blessings. Folytassátok ezt a szolgálatot, és biztos, hogy a bakták bárhol is vannak, megkapják Radhe Shyam és Gaurnitai áldásait. Something's burning. Ég valami? No. Want to thank Bhadra Devi Dasi and family who started a full Nitya Seva on Pandavikadasi Day. Meg akarom köszönni Bhadra Devi Dasinak és a családjának, akik Pandavikadasi napján kezdtek el egy Nitya Szévát. They paid about 25% straight down. Egy 25%-ot egyből befizettek. And they'll be finished by the end of the year. És évvégéig befejezik. Thank you very much. Köszönöm szépen. And Kovács Zoli, that he's starting one this month also. És Kovács Zolinak, aki szintén elkezdett egyet ebben a hónapban. So thanks to him, and waiting to hear who else will do the same. És akkor várjuk, hogy ki fogja még ezt tenni. Oh, must be the smoke from outside. Biztos valami kinti füst. Okay. Have I mentioned everything? I think so. This chapter is called The Ecstatic Manifestations of Caitanya Mahaprabhu. Ezt a fejezetet úgy hívják, hogy Sri Caitanya Mahaprabhu extatikus megnyilvánulásai. And what Kaviraj Goswami has done in the beginning of Caitanya-caritāmṛta, és amit csinált Kaviraj Goswami a Caitanya-caritāmṛta elején, is that he's summarizing the book. Hogy összefoglalta a könyvet. He's concerned that he's very old. Aggódik, hogy nagyon idős. He's about to pass, well, he's not about to pass away, but he could pass away at any time. Ugye bármikor eltávozhat. I mean, you have to imagine
living in India 500 years ago. Elképzelhetitek, hogy 500 éve éltek Indiában. Banks of Radhakund. Radhakund partján. There's no electricity. Nincs There's elektromosság. no gas. Nincs No, gáz. you know, sewage system. There's no anything. Hát, nincs ilyen szennyvízrendszer, nincs semmi. Even just to get boga, then people go to, well, Govardhan is the nearest town. Még a bógáért is a legközelebbi városba, Govardhanba kellett menni. Or the local farmers bring it. Vagy pedig a helyi farmerek hoztak nekik. And they're just living in a mud hut. És egy sárkonyhóban laktak. That sounds very romantic. Ez nagyon romantikusan hangzik. Now you should try it. Próbáljátok ki. Just even when we have our summer camps and the kids stay in the tents. Csak mint amikor nyáron a gyerekek a sátorban laktak. Parents all get in a panic. A szülők mind bepánikoltak. So am I staying in a tent in the middle of the summer? Sátorban lakni a nyár közepén. Swimming in Jamuna. Úszni a Jamunában. There's nothing else. Nincs semmi más. Doctors are in Mathura. Az orvosok Mathurában vannak. So if someone needs a doctor, they have to come all the way from Mathura. Szóval, hogyha valakinek orvosra van szüksége, azt Mathurából kell odahívni. It's a good distance. Ez messze van. And so life is really fragile under those conditions. Ezek között a körülmények között az élet nagyon törékeny. Now we're very lucky. We can, you know, at your fingertips, there are so many things available. Most nagyon szerencsések vagyunk, egy karnyújtásnyira annyi minden elérhető. Life is very comfortable. Az élet nagyon kényelmes. And as comfortable as it can be, death is comfortable. És amennyire lehet, a halál is kényelmes. Nonetheless, here Kaviraj Goswami has begun this book really later on in his life. Minden esetre Kaviraj Goswami az életének egy késői szakaszában kezdte el ezt a könyvet. I do not remember chronology. Nem emlékszem az időrendre. But prior to this, the main book that he wrote was Vraja-dhāma. De ezelőtt a fő könyv, amit írt, az a Vraja-dhāma volt. And a commentary on Bilva Mangal Thakur's Caitanya-caritāmṛta. És egy kommentárt Bilva Mangal Thakur Krishna-karnámritájához. And some other smaller things. És más kisebb dolgokat. Now, this is an epic. Ez most egy olyan, hogy eposz. 17 books like this. 17 ilyen könyv. Of course, it has Srila Prabhupada's. I mean, it's bigger than what he wrote. Persze ott vannak Srila Prabhupád magyarázatai, amik hosszabbak, mint amit ő írt. Because this is what Kaviraj Goswami wrote, Bengali. Mert ez az, amit Kaviraj Goswami írt, a bengáli. And this is for those who don't read Bengali. És ez azoknak van, akik nem olvasnak bengáliul. And that's for those who don't understand Bengali. És ez azoknak, akik nem értenek bengáliul. And that's the translation. És az a fordítás. And then we've got the purports for people who don't understand English. És aztán ott vannak a magyarázatok azoknak, akik angolul sem értenek. Or don't understand Caitanya-caritāmṛta. Vagy legalábbis nem értik a Caitanya-caritāmṛtát. I want to enter into the deeper meaning that Srila Prabhupada resolves. Akik be akarnak lépni abba a mélyebb jelentésbe, amit Srila Prabhupád feltár. So he's speaking about Lord Chaitanya's pastimes. He's been asked to write about them. Sri Chaitanya Mahaprabhu ketteléseiről beszél, megkérték, hogy írjon róla. Now usually you ask somebody who was there. Általában olyas valakit kérsz meg, aki ott volt. You ask somebody who's witnessed those pastimes. But he wasn't there. He didn't even meet Lord Chaitanya.
Olyat kérsz meg, aki tanúja volt ezeknek a ketteléseknek, de ő nem volt ott, nem is találkozott az Úr Chaitanyával. Why would you ask somebody to write a book about someone you never met? Miért kérnél meg valakit, hogy írjon egy könyvet olyas valakiről, akivel soha nem találkozott? And the answer is that because he heard about Lord Chaitanya. És a válasz az az, hogy azért, mert hallott az Úr Chaitanyáról. I mean, at that time, news of Chaitanya Mahaprabhu was, as word of mouth works, it went around through all the Gaudiya community. Akkoriban az Úr Chaitanyáról szóló hírek szóbeszéd útján jártak körbe a Gaudiya közösségben. But his primary source of knowledge was Raghunath Das Goswami. De neki a tudásának az elsődleges forrása az Raghunath Das Goswami volt. Who would speak about Lord Chaitanya for 3 hours a day. Aki naponta 3 órát beszélt az Úr Chaitanyáról. All the sadhus in Radhakund, they would all gather. Száduk Radhakundban összegyűltek. And they would hear Bhagavad Katha, or in this case, Caitanya-caritāmṛta. És akkor hallgatták a Bhagavad Katát, vagy ez esetben a Caitanya-katát. And by the time that Raghunath Das Goswami had actually constructed the lake that we see now, és mire Raghunath Das Goswami igazából felépítette azt a tavat, amit most látunk, quite a few Vaishnavas had moved to Radhakund. Elég sok Vaishnava költözött Radhakundba. And many of them had their bhajan kutirs there, even though they would either live somewhere else or did a lot of time traveling. Vagy pedig ott volt egy bhajan kutírjuk, annak ellenére, hogy máshol éltek, vagy pedig sokat utaztak. Jiva Goswami, Gopal Bhatta Goswami, they all had bhajan kutirs there, and then they would come there at certain times of the year. Például Jiva Goswami vagy Gopal Bhatta Goswaminak volt ott bhajan kutírja, és az év bizonyos szakaszában ott voltak. So it was a August meeting. Not the month of August, a very special, privileged meeting. Szóval ez egy nagyon különleges találkozó volt, ilyen privilégium volt ott lenni. But here he's concerned that I may leave my body before I finish this book. De itt ő aggódott, hogy lehet, hogy el kell hagynom a világot, mielőtt befejezem ezt a könyvet. And from this abbreviation, it was clear that the author already had a plan of what he was going to write about. És ebből a rövidített változatból már látszik, hogy a szerzőnek volt egy terve, hogy mit fog írni. But he could have gone on and on and on and on. De folytathatta volna akármeddig. Chaitanya Mahaprabhu's pastimes are really unlimited. Chaitanya Mahaprabhu kettelései határtalanok. So just so that he fulfills the order of the Vaishnavas and Krishna, Szóval azért, hogy beteljesítse a Vaisnavák és Krishna utasítását, and so that there's something there, something available, és hogy legyen valami, ami elérhető, he just did everything in abbreviated form. mindent összefoglalt egy rövidített formában. But in this chapter, he's sort of getting carried away. De ebben a fejezetben elragadtatta magát. And he starts getting into a lot of detail. És nagyon belemegy a részletekbe. Now you see this verse, Látjátok ezt a verset? and
It's one of those many verses in the same meter as what we sing Guru Vandana. Azon sok vers közül az egyik, amit a Guru Vandanának a méterében éneklünk, a ritmusában. Apane karyasvadane shikala bhaktagane prema chinta manira prabhudani. Like that. Now, what are these verses? Mik ezek a versek? Is this Kaviraj Goswami, or was this actually also Chaitanya Mahaprabhu? Ezt Kaviraj Goswami írta, vagy igazából maga Chaitanya Mahaprabhu? I mean, the whole book is Kaviraj Goswami. Persze az egész könyv Kaviraj Goswami. But many of the things that he quotes from Lord Chaitanya become elaborated with these type of Bengali verses. De nagyon sok minden, amit az Úr Chaitanyától idéz, azt ezekben a fajta bengáli versekben fejti ki. No doubt, Gaudiya scholars may know the answer to that. Kétségtelen, hogy Gaudiya tudósok biztos tudják erre a választ. Or are these also eternal descriptions and glorification like you find in Srimad Bhagavatam? Vagy pedig ezek is örök leírások és dicsőítések, mint amit a Srimad Bhagavatamban találunk. Let's chant this verse. Énekeljük el ezt a verset. Okay, but now I'm just singing it in my mind. How does... Most csak az elmémben éneklem. Apane kari ashvadane Shikaliya bhaktagane Prema chintamanira prabhudhane Nahi gyane stana stana Yare tare kwaitlo dana Mahaprabhu Datta Shiromani. Let's just we'll do it again one more time. Apanikari Ashvadane Shikaila Bhaktagane Prema Chintamanira Prabhudani Dani Nahi Jani Stana Stana Jare Tare Koilo Dana Mahaprabhu Datta Shiromani. Translation. By personally tasting the mellows of love of Godhead, Chaitanya Mahaprabhu taught his direct disciples the process. Sri Chaitanya Mahaprabhu is the most munificent incarnation of the touchstone of love of God. He does not consider whether one is a proper or improper recipient, but gives his treasure to anyone and everyone. Thus, he is the most munificent. Chaitanya Mahaprabhu az Isten szeretet hangulatainak személyes megízlelésével tanította közvetlen tanítványait a folyamatra. Dúsgazdag milliómos ő, aki az Isten iránti szeretet érintőkövének tulajdonosa. Mindenkinek odaadja kincsét, s nem törődik vele, hogy aki megkapja, méltó rá vagy sem, így aztán mindenkinél nagy lelkűbb. Purport by Srila Prabhupada. Sri Chaitanya Mahaprabhu's capital is the touchstone of love of Godhead. And consequently, he is the great owner of that transcendental treasure. After making unlimited amounts of gold, the touchstone remains the same. Similarly, Sri Chaitanya Mahaprabhu, although distributing love of Godhead unlimitedly,
still remained the supreme owner of this transcendental opulence. His devotees who learned it from him also had to distribute it munificently all over the world. This Krishna consciousness movement, following in the footsteps of Sri Chaitanya Mahaprabhu and his confidential devotees, is also trying to distribute love of Godhead all over the world through the chanting of the holy names of the Lord. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Magyarázat. Sri Chaitanya Mahaprabhu kincse az Isten szeretet érintőköve, ezért ő e transzcendentális kincs nagyszerű tulajdonosa. Az érintőkő határtalan mennyiségű arany előállítása után is olyan marad, amilyen volt, és ugyanígy, noha Sri Chaitanya Mahaprabhu határokat nem ismerve osztotta az Isten szeretetet, mégis a transzcendentális gazdagság legfelsőbb tulajdonosa maradt. Baktáinak, akik tőle tanulták ezt, szintén nagy lelkűen kellett osztaniuk az egész világon. Ez a Krishna tudatos mozgalom Sri Chaitanya Mahaprabhut és bensőséges baktáit követve szintén az Isten iránti szeretetet igyekszik átadni másoknak szerte a világon, az Úr szent neveinek éneklésével. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mikor van telehold? Ha? Ma? Ma éjszaka. Today is full moon. Just asking about when it was full moon. And the news is that it's tonight. Usually we have Harinam in the evenings. Általában ilyenkor, teliholdkor harinámozunk éjszaka, este. Well, let's see if devotees can do. Now if I can do Harinam from the house to here, I consider myself successful. Ugye, nézzük, hogy a bakták tudnak-e, hogyha én el tudok harinámozni a házamtól idáig, akkor már sikeresnek érzem magam. But we're getting to summer solstice. De nem sokára jön a nyári a nyári napforduló. Just a little over 2 weeks. 2 hét. June 21st. 21-én, június 21-én. And then the days start getting shorter again. És aztán a napok megint egyre rövidebbek lesznek. Boo. Well, I don't know how much we'll get through to this chapter, but we'll do this verse anyway. Nem tudom, meddig jutunk el ebben a fejezetben, de erről a versről fogunk beszélni. Chaitanya Mahaprabhu, by tasting the mellows of love of God, he taught his direct disciples the process. Az Isten szeretet hangulatainak személyes megízlelésével Chaitanya Mahaprabhu tanította közvetlen tanítványait a folyamatra. So, and then Srila Prabhupada points out that this is what our Krishna consciousness movement is doing. És Srila Prabhupada kihangsúlyozza, hogy ezt csinálja a mi Krishna tudatos mozgalmunk. And what is that process? És mi ez a folyamat? That process is chanting Hare Krishna. Ez a folyamat a Hare Krishna éneklése. Harinama eva kevalam. By chanting Hare Krishna, then the devotees can awaken within their hearts that Nitya Siddha Krishna Prema Sajja Kavanoi, that Nitya Siddha Krishna Prema, that eternally residing love that's within their hearts. A Hare Krishna éneklésével a bakták fölébreszthetik azt a szeretetet, ami örökké ott lakozik a szívükben. So there's a science to this. Ennek van egy tudománya. So how to taste? Well, tasting ashwadan. So Lord Chaitanya was already tasting. We're trying to awaken.
Hát ugye az Úr Chaitanya már megízlelte, mi pedig próbáljuk felébreszteni. So we're trying to awaken, but the awakening process is also tasty. De ez a felébresztésnek a folyamata is ízletes. So we may not have prema, just like it's described here. Lehet, hogy nincs prémánk, ahogy itt le van írva. Prema chintamanira. Lord Chaitanya's capital is the touchstone of love of God. Azt mondja, hogy az Úr Chaitanyának a tőkéje az Isten szeretetnek az érintőköve. A phrase like that does not, just pop out of the air. A phrase like that doesn't pop out of the air. Tehát, hogy egy ilyen kifejezés nem csak a levegőből kerül így elő. I know because, if I wrote something like that, I'd really be in bliss. Tudom, mert ha én ilyesmit írnék, akkor extázisban lennék. It's so poetic, it's so deep, it's so original. Mert ez annyira költői, annyira mély és annyira eredeti. Lord Chaitanya was in ecstasy, Lord Chaitanya was in ecstasy, Lord Chaitanya. You just keep reading ecstasy, ecstasy, ecstasy. Well, this is like something completely different. Az Úr Chaitanya extázisban volt, az Úr Chaitanya extázisban volt. Állandóan ezt olvassuk, hogy extázis, de ez valami teljesen más. So Prabhupada said, I'm carefully studying, carefully thinking about every word that I write. Tehát Prabhupád azt mondta, hogy alaposan gondolkozz el minden egyes szón, amit írok. So very, very beautiful. Nagyon-nagyon gyönyörű. So Chaitanya Mahaprabhu he was here. He was here to taste Srimati Radharani's love for Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu azért volt itt, hogy megízlelje Srimati Radharani szeretetét Krishna felé. And he was also teaching his disciples. És a tanítványait is erre tanította. But he wasn't teaching his disciples to taste the ecstasy of Radharani. De nem tanította a tanítványait arra, hogy Radharani extázisát megízleljék. So what was he teaching them? Akkor mit tanított nekik? So the process is the same. Szóval a folyamat az ugyanaz, but the content is different. De más a tartalom. If you drive a Rolls Royce or if you drive a small car, the driving process is the same, but the car is different. Akár egy Rolls Royce-t vezetsz, akár egy pici autót, az autó más, de a folyamat ugyanaz. By personal example, Lord Chaitanya showed how by chanting Hare Krishna, one can awaken deeper and deeper stages of love of God. A személyes példájával Sri Chaitanya Mahaprabhu megmutatta, hogy a Hare Krishna éneklésével hogy lehet az Isten szeretet egyre mélyebb és mélyebb szintjeit felébreszteni. So when Lord Chaitanya was in Jagannath temple, when he was in Navadvip, then he would, during the day, he would just be chanting Hare Krishna with the ordinary people. Amikor az Úr Chaitanya Jagannath templomban volt, vagy Navadvipben, akkor napközben együtt énekelte a Hare Krishnát közönséges emberekkel. And he would be sometimes carried away by ecstasy. És néha elragadta az extázis. But not always. Often he would just remain restrained. De nem mindig, általában visszafogott maradt. He certainly wouldn't talk about what he was doing and feeling. Biztos, hogy nem beszélt arról, hogy mit csinál és mit érez. Then, when Lord Chaitanya gathered with his associates, then they would talk more about Krishna's pastimes.
Amikor az Úr Chaitanya összegyűlt a társaival, akkor többet beszélgettek Krishna ketteléseiről. And then at night, when he met with Swarup Damodar and Ramananda Roy, then he didn't hold anything back. És aztán éjszaka, amikor Swarup Damodarral és Ramananda Royal találkozott, akkor nem fogta vissza magát egyáltalán. Not only didn't he not hold anything back, but he sort of drowned them, overwhelmed them with his different exhibitions of love of God. És nem csak, hogy nem tartott vissza semmit, de gyakorlatilag így elmerítette őket az Isten szeretetnek a különféle megnyilvánulásaiban. Which were sometimes very frightening. Ami néha félelmetes volt. So this process of distributing love of God, we're distributing the process, which is chanting. Szóval az Isten szeretet osztásának a folyamata, tehát mi a folyamatot osztjuk, ami az éneklés. But it's a question of who will chant how. De az a kérdés, hogy ki fog énekelni és hogyan. We distribute our books. Osztjuk a könyveinket. Who will read them? Ki fogja elolvasni? And with what kind of faith? És milyenféle hittel? So here we are because we had the suitable type of faith. Mi azért vagyunk itt, mert a megfelelő fajta hitünk volt. So this process really, in one sense, it depends upon those who are the givers and those who are the takers. This is just standard for education. Tehát ez a folyamat nagyon függ azon, hogy kik azok, akik adják, és kik azok, akik elfogadják, ami egyébként egy standard az oktatásban. You may have a good teacher, but if the student is a dunce, then what's the use? Tehát lehet egy jó tanár, de hogyha a diák az lusta, akkor mi a haszna? On the other hand, you may have a teacher who's not so well versed, but if the student is very sincere, then he will hear Krishna through him. Aztán lehet, hogy a tanár az nem annyira tanult, de hogyha a diák nagyon őszinte, akkor fogja hallani Krishnát rajta keresztül. Or if the teacher or guru is not sufficiently versed, then he's limited in how he can actually help his disciple progress in tasting love of God. Vagy hogyha a tanító az nem elég tanult, akkor korlátozott, hogy mennyire tudja segíteni ezt a tanítványt, hogy fejlődjön az Isten szeretetben. So Krishna makes this statement, raso varjam rasopyasya param drishtva nivartate. That if you have a higher taste, you can give up the lower taste. Szóval Krishna teszi ezt a kijelentést, hogy ha van magasabb rendű ízed, akkor tudod feladni az alacsonyabb rendű ízt. So are we getting the taste? Szóval kapjuk az ízt. Because if we're not getting the taste by the Lord's statement, then we'll not be able to give up the lower taste. Mert hogyha nem kapjuk az ízt, akkor az Úr állítása szerint nem fogjuk tudni feladni az alacsonyabb rendű ízt. It's natural psychology, it's natural way of education. You want someone to give something up that's inferior, give them something superior. Ez a természetes pszichológia és természetes oktatási módszer. Hogyha azt akarod, hogy valaki feladjon valami alacsonyabb rendű dolgot, akkor adj neki egy magasabb rendűt. Child is holding something, you want him to give it up, you hold up some sweet or something, and then they'll take that instead. Hogyha egy gyerek fog valamit, amit szeretnéd, hogy odaadjon, akkor elé tartasz egy édességet, és akkor le fogja rakni, és azt inkább elveszi tőled. And as it's stated here, nahi jani stana yari tori koilodana. That in this day and age, Lord Chaitanya isn't even looking for qualification.
És ahogy itt állítja a vers, hogy manapság az Úr Chaitanya még csak képesítést sem vár el. There is none. Nincsen. They have no qualification. Nincs képesítés, nincsen neki. So what's the point of, looking for qualification when no one has any qualification anyway? Mi értelme lenne képesítést keresni, hogyha úgy sincs senkinek képesítése? Not qualification for the type of thing that he's giving. Nincs képesítés arra a fajta dologra, amit ő ad. Maybe someone's got qualification. Well, we certainly have qualification for material things. Minden bizonnyal van képesítésünk anyagi dolgokra. We have qualification for sense gratification. Van képesítésünk érzéki elégítésre. Maybe for some gyan or some yoga, but for this, no qualification. Vagy lehet, hogy valami gyánára vagy jogára, de erre nincs Now what's képesítésünk. the point of Lord Chaitanya coming? Akkor mi értelme lett volna, hogy az Úr Chaitanya eljön? Chaitanya Mahaprabhu, Panchatattva, they're not considering qualification. Úgyhogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu és a Panchatattva nem veszi figyelembe a képesítést. So they're just giving. Csak adnak. Here it is, Maha Mantra. Itt van a Maha Mantra. You never heard of it before you came to Krishna consciousness. Soha nem hallottál róla, mielőtt jöttél a Krishna tudatba. Now people in the world are starting to know about it. Most már az emberek a világon kezdik megismerni. But still, had not Lochandas Thakur, he has a song, if Chaitanya Mahaprabhu had not come to distribute love of Godhead, then what would have happened to us? Lochandas Thakurnak van ez a dala, hogyha a Sri Chaitanya Mahaprabhu nem jött volna el, hogy az Isten szeretetet ossza, akkor mi történt volna velünk? So he's giving everyone the opportunity. Szóval mindenkinek adja a lehetőséget. And still we're so unqualified. It's just like someone gives you a key. Here's a key. És még mindig annyira képesítetlenek vagyunk, mint ha odaad neked valaki egy kulcsot, hogy tessék, itt a kulcs. And this is the key to a treasure box just over there. És ez egy kincses láda kulcsa, ami ott van kint. I don't want the key. What do I need a key for? Nem kell kulcs, minek az nekem. So even when we get it free, when we given all good guidance, still we tend to neglect it. Szóval még amikor ingyen kapjuk, és minden útmutatást megkapunk hozzá, akkor is hajlamosak vagyunk elhanyagolni. That's our qualification. Ez a képesítésünk. That's our qualification. So therefore, Srila Prabhupada, when devotees ask Prabhupada, what was our qualification for coming to Krishna consciousness? Ezért, amikor a bakták megkérdezték Prabhupádot, hogy Prabhupád, mi volt a képesítésünk, hogy jöttünk Krishna tudatba? Or what was our good fortune for coming? Vagy mi volt a jó szerencsénk, ami miatt jöttünk? Prabhupada said, I'm your good fortune. I'm your Prabhupád azt mondta, hogy qualification. én vagyok a jó szerencsétek. If Prabhupada didn't come, it wasn't that, Prabhupada's not coming, I'm going to India. Ha Prabhupád nem jött volna, akkor nem lett volna az, hogy Prabhupád nem jön, akkor elmegyek Indiába. Or if we did go to India, then mostly everybody went to India for drugs. They didn't go there for trying to find Prabhupada in Vrindavan. Vagy még ha el is mentünk volna Indiába, a legtöbben a drogok miatt mentek, nem azért, hogy megtalálják Prabhupádot Vrindavanban. So how to taste this love of Godhead? Because it's a valuable thing. Everything has a manual of instructions that comes along with it. Szóval, hogy hogyan találjuk meg ezt az értékes dolgot, mert itt mindenhez van használati utasítás, ami hozzá tartozik. At least it used to. Nowadays you have to go online. Legalábbis régen úgy volt, hogy mindenhez adtak, most már föl kell menni a netre és ott megkeresni. Which is sometimes problematic. Ami néha problémás. You buy a computer. Veszel egy számítógépet.
I don't know how to go online, but I have to go online to find out how to go online. Nem tudom, hogy kell vele csatlakozni az internethez, de az interneten kell megkeresnem, hogy kell. But wherever it is, there's instructions how to use something. De bármi is legyen, vannak hozzá utasítások, hogy kell használni. So how is this prema? How is that meant to be tasted? How is it meant to be used? How is it meant to be protected? Hogy kell ezt a prémát megízlelni, hogy kell használni, és hogy kell megvédeni? Well, this is here then a glorification of Lord Chaitanya's munificence. És ez itt az Úr Chaitanya nagy lelkűségének a dicsőítése. Data Shiromani, the most munificent person, which means the crown of all givers. A Data Shiromani, a legnagy lelkűbb személy, ami azt jelenti, hogy a minden adakozónak a koronája. This is he's the crown or the king of givers, and we're meant to be a army of givers. Az adakozóknak ő a koronája, vagy a királya, ami azt jelenti, hogy kell, hogy legyen egy hadsereg, egy adakozó hadsereg. Material life means you take, everyone's a taker. Az anyagi élet azt jelenti, hogy csak veszünk, mindenki csak elvesz. You see how natural it is, even for little children. I want, give me. Tehát annyira természetes még a kisgyerekeknek is mondani, hogy akarom, adjál. Where do you get it from? Honnan szedik? It's just already coming along with the modes that we take birth in. Tehát ez már benne van foglalva a kötőerőkben, amikben megszületnek. So, yes, giving, data shiromani. To give and the real science is to give that which we've received. Tehát adni, data shiromani, adni, és odaadni azt, amit megkaptunk. Az az igazi tudomány. And because what we've received is also a touchstone. És mivel amit kaptunk, az egy érintőkő is. So the more we give, the more what you have grows. Ezért minél többet adsz, annál jobban nő az, ami neked van. That's a real wonderful thing about preaching, about spreading Krishna consciousness somehow. Ez egy nagyon csodálatos dolog a prédikálásban, és abban, hogyha valahogy próbáljuk terjeszteni a Krishna tudatot. As you give it, it will grow. Ahogy adod, úgy fog nőni. Now you don't always feel like, well, I don't feel like mine is growing very much. Persze nem mindig érezzük, nem érzem, hogy az enyém sokat nőtt volna. Sometimes it's kept in sort of a bank account. Néha olyan, mintha egy ilyen bankszámlán lenne tartva. Because aside from giving it, we may be doing other things that are harming it. Mert amellett, hogy odaadjuk, lehet, hogy más dolgokat is csinálunk, amik meg ártanak neki. Just like children when they inherit something. Mint amikor valaki örököl valamit. Say they inherit a fortune, usually they're not allowed to touch that until they're 18 years old. Általában, amikor valaki örököl egy nagy örökséget, akkor nem nyúlhat hozzá, amíg 18 éves nem lesz. So your credit is growing, but you're not mature enough to deal with it. A nőnek az érdemeid, de nem vagy elég érett, hogy megkapd, vagy foglalkozz vele. Namaparada Juktana. So you're not qualified to actually deal with it, therefore it's kept to the side. Mivel nem vagy képesített, hogy megkapd, vagy foglalkozz vele, ezért így félre van rakva. And when we become sufficiently eligible, when we grow up, when we get mature, és amikor felnövünk és érettek leszünk hozzá, then you have it along with whatever interest you also accrued. Akkor megkapjuk kamatostul. So that's why it's a wonderful thing to be
part of this Datta Shiromani army, Mahaprabhu Datta Shiromani. Ezért olyan csodálatos dolog ennek a Dáta Shiromani hadseregnek a részesének lenni. Mahaprabhu Dáta Shiromani. You read quite a bit in this book about, Caitanya-caritāmṛta, about Lord Chaitanya experiencing ecstasies. Elég sokat olvasunk ebben a könyvben arról, hogy az Úr Chaitanya extázist tapasztal. And in the Bhakti-rasamrita Sindhu, those different ecstasies are described in more detail. És a Bhakti-rasamrita Sindhu részletesebben leírja ezeket az extázisokat. Now I don't know if devotees have noticed this, but often what's called ecstasy there is what we call Maya here. Nem tudom, hogy a bakták észrevették-e, de gyakran, amit ott extázisnak hívnak, azt mi itt majának hívjuk. So, what qualities should we look here? Angry, mint például a düh, impatient, türelmetlenség, envious. irigység. Those are just three. Ez csak 3. Now all of those are detrimental for a sadhaka. Ez mind a 3 végzetes egy szadhanában. But Lord Chaitanya is manifesting all of those. De az Úr Chaitanya mindezeket megnyilvánítja. And we call it ecstasy. És extázisnak hívjuk. Well, there's how is that possible? How is it possible, for instance, that envy, raga, dvesha, vimuktastu, vishayan, indriyascharan, Krishna says. So you have to prasadam adhigacchati, attachment, aversion, envy, all of these bad qualities devotees have to really give up if they want to get anywhere. Szóval hogyan lehetséges ez a ragaszkodást, a utálatot, és mindezeket a dolgokat fel kell adni ahhoz, hogyha fejlődni tudjunk. The Lord Chaitanya is exhibiting great attachment. De az Úr Chaitanya nagy ragaszkodást nyilvánít meg. The queens in Dwarka, they're attached to their husband. A dvárakai királynők ragaszkodnak a férjükhöz. But you should give up attachment to family, home, friends, all of these things. De föl kell adnunk a ragaszkodást a családhoz és mindezekhez a dolgokhoz. But it is a fact that not all, but those characteristics that are detrimental for a practicing devotee become sources of ecstasy for a devotee who's attained love of God. De ez egy tény, hogy mindazok a jellemzők, amik végzetesek egy gyakorló bakta számára, az extázis forrásai lesznek egy baktának, aki Isten szeretetben van. Okay, how? How is that? Ez hogy lehet, hogy van? The concept is difficult, and if not read Nectar Devotion, then it's hard to grasp. Tehát ez egy nehéz elmélet, és hogyha nem olvastátok az odaadás nektárját, akkor nehéz lesz megérteni. But as love of God awakens within a devotee, de ahogy az Isten szeretet fölébred egy baktában, it's always awakening, but it really comes to the surface. Ez mindig felébred, de amikor így a felszínre kerül, you know, you put a seed in the ground, then it starts to sprout. It's still under the ground. Mint amikor elültetsz egy magot és kicsírázik, akkor még mindig a föld alatt van. And at a certain point it comes above ground. És aztán egy bizonyos ponton így fölé kerül a felszínnek. But once it comes above ground in Bhava Bhakti,
De amikor így a föld fölé kerül a báva baktiban, ecstatic devotional service, az extatikus odaadó szolgálatban, then it really starts to open and mature. és akkor igazán elkezd kinyílni és megérni. Prema, and then the different higher and higher or more condensed forms of prema. Jön a préma, és annak az egyre magasabb és sűrítettebb formái. Now prema is a tangible thing. A préma az egy megfogható dolog. And when it manifests to this greater extent in the body, ecstatic devotion, És amikor megnyilvánul nagyobb mértékben a testben az extatikus odaadás, then it colors the mind. akkor beszínezi az elmét. Or you can say that prema, in a little more advanced stage, Vagy mondhatjuk, hogy a préma egy kicsit fejlettebb szinten colors the antakarna, which really means the internal body, mind, intelligence, false ego. Beszínezi az antakáranát, vagyis a belső testet, az elmét, az intelligenciát, a hamis egót. Which means that actually what was before a materially molded mind is now molded by prema. Ami azt jelenti, hogy az elme, amit korábban anyagi módon formálódott, azt most a préma formálja. So the anger that was there as a conditioned soul, Szóval az a dű, ami ott volt feltételekhez kötött lélekként, now becomes anger as a liberated soul. az most egy felszabadult lélekként lesz ott az a dű. So everything, if you're dyeing your kurta, Mint hogyha befested a kurtádat, then the sleeve, the thread, everything else also gets dyed. akkor az ujja, a cérna, minden más be lesz festve. So whatever is in the mind also becomes prema. Szóval bármi legyen is az elmében, az is prémává válik. Prema transforms the mind, A préma átalakítja az elmét, and whatever is in the mind gets equally transformed. és ami az elmében van, az is átalakul. So what was before an obstacle for a devotee's spiritual life, Ami akadály volt egy bakta számára a lelki életében, now becomes a source of variegatedness for Krishna. az most a Krishna változatosságának a forrása lesz. If they don't get angry in the spiritual world, then Tehát, hogy Krishna számára változatosságot fog for jelenteni. Krishna it's enjoyable. Tehát, hogyha nem lesznek dühösek, akkor mi izgalmas van a lelki világban. Krishnának ez élvezetes. But it has to be loving anger. De ennek ilyen szerető dűnek kell lennie. And the same thing for envy. Groups of gopis are envious of each other. És ugyanez a dolog a dűvel, hogy a gópik csoportjai mérgesek egymásra. In Krishna's presence. Krishna jelenlétében. When Krishna leaves, they become friends. Amikor Krishna elmegy, akkor barátok lesznek. But when Krishna's there, then they're envious of each other. De amikor Krishna ott van, akkor irigykednek egymásra. But without that envy, I think Vishwanath Thakur, he gives the nice example. De nélkül, az irigység nélkül, Vishwanath Thakur ad egy szép példát. When two men are vying for the affection of one girl, amikor két férfi versenyez egy lánynak a ragaszkodásáért, then they're very antagonistic towards each other. nagyon ellenségesek egymással szemben. But when a third guy comes along and he takes her away, De amikor jön egy harmadik fickó és elviszi, then they become friends. akkor barátok lesznek. So when Krishna's out of the picture, then those things disappear. Amikor Krishna nincs a képben, akkor ezek a dolgok eltűnnek. For instance, this enviousness or anger.
Például ez az irigység vagy düh. Although they don't exhibit those things as we do here. That it's in a very, very refined way. Persze ők nem úgy mutatják ki ezeket a dolgokat, ahogy mi így csináljuk, hogy egy And nagyon kifinomult not even módon. directly, it's always through third parties. És még csak nem is közvetlenül, hanem mindig egy ilyen közvetítőn keresztül. So now these kind of ecstasies, this is how the ecstasy that is using these same words that seem to be problematic for us here as practicing devotees, but Lord Chaitanya is experiencing these. Szóval ezek az extázisok ugye ugyanazokat a szavakat használja, amik így gyakorló baktákként számunkra problematikusak, de az Úr Chaitanya is megtapasztalja ezeket. So there's bhava and prema and sneha and pranaya and man and rag and anurag and bhav and mahabhav. So these are the different levels at which prema increases. Ezek a különféle szintek, amiken keresztül növekszik a préma. And these different symptoms, these are called vyabhichari bhav, they are become also more and more intense with the higher and higher level of prema. És ezek a különféle szimptomák, amiket vyabhicsári bhavnak hívnak, ezek is egyre intenzívebbek lesznek, minél magasabb szintjén van valaki a prémának. But no one tastes love of God like Chaitanya Mahaprabhu and Srimati Radharani. De senki nem tapasztalja meg úgy az Isten szeretetet, mint Chaitanya Mahaprabhu vagy Srimati Radharani. Obviously, Krishna doesn't taste love of God. He's in the form of Chaitanya Mahaprabhu to taste love of God. Természetesen Krishna nem tapasztalja meg az Isten iránti szeretetet, ő az Úr Chaitanya formájában tapasztalja ezt meg. Krishna's tasting love of his devotees. Krishna a baktái iránti szeretetet tapasztalja. So, this is where we're going. Szóval ide megyünk. Very interesting. Nagyon érdekes. Vraja-dhāma, 1980, London, Regent's Park. 1980-as Vraja-dhāma a Regent's Parkban. So we need to always keep in mind that we're meant to really value what Chaitanya Mahaprabhu has brought us, has given us. Szóval tartsuk mindig eszünkben, hogy igazán értékeljük, amit az Úr Chaitanya Mahaprabhu elhozott és odaadott nekünk. And we're here to go forward. És azért vagyunk itt, hogy előre menjünk. That's our only business. Ez az egyetlen dolgunk. Our only business is to become Krishna conscious. Az egyetlen dolgunk, hogy Krishna tudatossá váljunk. We don't really have any other business. The other things that we do are just meant to facilitate that. Nem igazán van más dolgunk, a többi dolog, amit csinálunk, csak azért van, hogy ezt lehetővé tegye. Or just to facilitate helping others become Krishna conscious. Vagy pedig, hogy lehetővé tegye, hogy mások Krishna tudatossá váljanak. But if it doesn't happen with us, then who's it going to happen with? De hogyha velünk nem történik, akkor kivel fog megtörténni? So, by reading Caitanya-caritāmṛta, the effect rubs off.
mint olvasni a Caitanya-caritāmṛtát, így a hatása, tehát a hatása ránk ragad. You go to a movie, De elmész egy moziba, don't go to a movie. nem menj moziba, You've all been to movies. nem mindannyian voltatok And moziban. I don't know, you go to a monster movie. Tehát, ha elmentek egy ilyen horrorfilmet megnézni, I never went to watch the movies. soha nem szerettem őket, But you go to a monster movie, and what do you feel? You feel fear. és oda mész, és mit érzel? Félelmet, You feel horror and so on. ilyen horrort. You go to a very romantic movie, what happens? You just feel very romantic. Elmész egy romantikus mozit megnézni, és mi történik, akkor ilyen romantikusan fogod érezni magad. You go to a movie where the hero dies in the end, then you cry. És aztán elmész, megnézel egy filmet, ahol a hős a végén meghal, akkor mi történik? Sírni fogsz. What's the mood of the performance? Just by hearing, seeing, and being present rubs off on you. Ami a hangulata az előadásnak, csak azáltal, hogy hallod, látod és jelen vagy, akkor így rád ragad. That's also like that with Caitanya-caritāmṛta. When we read about Chaitanya Mahaprabhu experiencing this ecstasy, then it also starts to manifest those feelings in us. Ez így van a Caitanya-caritāmṛtával is, hogyha hallunk a Sri Caitanya Mahaprabhuról, ahogy ő megnyilvánítja ezt az extázist, akkor ez elkezd megnyilvánulni bennünk is. I don't know, there's a verse somewhere where Kaviraj Goswami says, "Oh dear readers, just keep reading Chaitanya Mahaprabhu over and over and over again." Van egy vers, ahol Caitanya-caritāmṛta. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy ó, kedves olvasók, csak olvassátok a Sri Caitanya-caritāmṛtát újra és újra és újra. And by so doing, love of God will certainly manifest within your hearts. És ha így tesztek, akkor az Isten iránti szeretet minden bizonnyal meg fog nyilvánulni a szívetekben. It's like rubbing something. Ez olyan, mintha dörzsölsz So you valamit. keep rubbing, and it gets shinier and shinier and shinier. És egyre fényesebb lesz. That's also the principle here. Ez az elv itt is. And then we also get to know what it means to prema ashvadhan, what it means to taste prema. És aztán akkor azt is megtudjuk, hogy mit jelent megízlelni a prémát. Okay, we'll continue on this chapter next week. Folytatjuk ezt a fejezetet következő héten. And this is a very informative verse. I don't know it. Ez egy nagyon informatív vers, én nem tudom. I don't think it's a priority verse, but if devotees want to memorize, then there it is. Nem egy fő vers, de hogyha a bakták meg akarják tanulni, akkor meg lehet. Ez a 81-es volt. Jai Srila Prabhupada ki jai, Sri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Sri Sri Radha-shama Sundar ki jai, Jai Jai Sri Sri Radhe Sam. Oh. And some news. Hírek From the calendar. Just need to get the calendar right. From the from the 12th to the 15th, then my god brother Abhiram Prabhu, he will be here in New Vraja-dhāma. Június 12-től 15-ig itt lesz az Isten testvérem Abhiram Prabhu új Vraja-dhāmban. From 9 to 11 he'll be in Budapest. És 9-től 11-ig pedig Budapesten lesz. And he'll be speaking morning, evening on his association with Srila Prabhupada. És reggel és este beszélni fog a Srila Prabhupáddal való társulásáról. Especially Prabhupada's last months. Főleg Prabhupád utolsó hónapjairól. He was in the position of Prabhupada's nurse.
Hát ő volt Prabhupádnak az ápolója. And then, I don't have it right here, but Janmashtami is 8th of September. Janmashtami szeptember 8-án So van. Janmashtami is 8th of September and Radhashtami weekend is 23-24. És Rádhasztami hétvége az 23-a, 24-e. Govinda Swami Maharaj and devotees, they are going to come from Janmashtami, straight through Janmashtami, all the way through to Radhashtami. Szóval Govinda Swami Maharaj és a bakták el fogjanak jönni, és itt lesznek Janmashtami-tól So Rádhasztamig. that will be very wonderful. Az nagyon csodálatos lesz. And Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai.